Lejövök a tengerhez, emberünk 140 kg, felesége 140 kg, gyerek is 100. Megszólalnak, tippelje, milyen nyelven szólalnak meg. Hát persze, hogy magyarul. Hát kövéreket nagyon itt nem lehet látni, akik nem magyarok lennének. Illetve vannak kövérek, csak valahogy mégis ők mindig magyarok. Na de hogy ez hogy sikerült, így ezt nem tudom. Hát valami oknál fogva. Igen, a világ egyik legkövérebb nemzete vagyunk. És ez idelen, itt a tengerparton szintén bebizonyosodik, hogyha valaki az átlag fölött, ez a, hát nem mondanám, hogy mindegy, ezt már mondta Norbi eleget, hogy néztek ti ki, de onnan tudod, hogy valaki magyar, hogy az egyik legkövérebb lenne a parton. De aztán persze vannak normálisan kinézők is, hát ők meg nem magyarok. Na, fogyjatok le, illetve ne fogyjatok le, csináljatok, amit akartok. Na, szevasztok!